mindenkit! Önök az Erdély Magyar Ifjak hírcsatornáját nézik, az EMI híreket. Híreink röviden. Idén 5. alkalommal kerül megrendezésre az Erdély Magyar Ifjak által szervezett városi gólyabál. Idén is 7 gólyapár mérkőzhet meg a Sepsiszentgyörgyi városi gólyabálon. A háromszéki Delk együttes találkozóján résztvevő First Attempt fellép a park vendéglőben 21 órakor. Ma este a közismert DJ Gorong a látogatás Sepsiszentgyörgyre. Kristóf, megint elkéstél? Híreink bővebben. A szervezők fogyhatatlan energiával álltak neki a jubileumi gólyabál szervezéséhez. Az évek elteltével a köztudatba épült a rendezvény fontossága, így minden évben egyre nagyobb ambícióval állnak hozzá az iskolák. Amint már említettük, idén is Sepsiszentgyörgy minden magyar líceuma részt vesz a városi gólyabálon. A képviselők a következők. Pirosban a Székely Mikó Kollégium gólyapárja, Csók Brigitta és Csenteri András Gergő. Sárgában a Mikás Kelemen Elméleti Liceum, nem mások, mint Szőcs Noémi és Józsa Krisztián. Zöldben a Református Kollégium képviselői, Botos Nikolett és Solymosi Ákos. Fehérben a Plugor Sándor Művészeti Liceum gólyapárja, Babos Anna és Gerebenes Ede. Lilában a Kós Károly középiskolát Tordai Csenge és Balló Előd István képviseli. Feketében a Puskás Tivadar gólyái, Ugri Vivien és Simon Dániel. Kékben a Berde Áron szakközépiskolából velünk van Biszak Hanna és Lupuy Úrlig. De sajnos van egy rossz hírünk is, mivel hogy sajnálattal közlik a szervezők, nem tudták elintézni, hogy meglegyenek a szükséges papírok, úgyhogy nem lesz buli. Nem lesz buli. Megkaptuk a minden bizonnyal hivatalos engedélyt, szóval lesz buli, ott lesz a First Attempt, meg Goránga. Gyertek el! Ezzel híradónk végéhez értünk. Köszönjük, hogy velünk tartottak, további kellemes tévénézést kívánunk. A viszontlátásra! Valakinél egy billentyűzet?